Na, sziasztok, én Reckul vagyok, és találtam itt egy ilyen fura jelet, ami arra vezet. Hé, ott egy ember. Na, menjünk már gyorsan oda. A végén még elnevezem ezt. Legyen a Dark Diving. Bazd meg! Oh. Sziasztok! Sziasztok! Ő itt MC Fire. Na és akkor ugye van Player 2, azaz P2. Na akkor most csinálunk egy olyat. Oké, na most akkor P2-ben vagyunk. Szia! Ez a P2. Igen, és ő itt Reckul. Ugye eddig láttatok MC Fire-t. Na és csak ugye jól meg van csinálva a játék. Vagyunk a városban. És akkor itt van egy rész, és gyűjtögetni kell. Aztán majd egyszer csak meg lesz mindenetek. És meg ez az egész mező, mint tétek. És majd el fogunk menni arra, van egy ilyen marha, meg lehet lovagolni, mert csak műanyag. Ez így rímelt, hogy arra van egy marha. Na és akkor itt van egy olaj. Nem egy, hanem olaj. Igen, itt van az olaj. Találtunk olajat. Szerintem pár liter. P1. Aha. Hát. Na itt a P1. Ezt rácsavartam. MC Fire ki akarja nyitni. Ott van benne az olaj. Itt van az olaj. És akkor lehet belőle borítani. És akkor bizonyítjuk csak, hogy olaj. Ott van. Ott van. Rá lehet. És amúgy meg ez egy full új játék. Mindent lehet benne csinálni. Teljesen olyan, mint a valóság. Még a nap is. Még a fő is. Na, váltsunk egy kicsit P2-re. Nem. És ugye itt van először olaj. Ez lesz az én fegyverem. Nézzük meg. Erős. Próbáljuk ki. Gyorsan váltsunk át P2-re. Mehet. Na, ugye? Itt vagyok. A P2-ben látjátok most ezt a videót. Most Player 2-ben. És akkor most a szép. Oké, és akkor ha megnyomjátok a tabot, meg hozzá a kettest, akkor átcseréli a másik kezébe, és ugye jobb kézzel vagytok ügyesebbek, ezt be lehet állítani rajta, hogy melyik kézzel legyetek ügyesebbek. Légy most hagyd abba, és egy csomó mindent be lehet rajta állítani, be lehet rajta, meg lehet rajta csinálni, hogy hogyan üssön, és akkor csomó gombféle van, még én sem ismerem mindet. Ugye ezt így fel a Shift plusz Tab. És mondd el, hogy melyik az ütés. Az ütés az a jobb klik. Bal klik meg a zoom. Igen. Oh! Meg nem lehet rajta nagyon zoomolni, annyi rajta a zoom, ami még nincsen távcső, kinyújtja a kezét. Szóval azért annyit túlságosan nem ér. Na itt a szép, ugye a szép zúzott. Ja, meg ezt már a játékot ezt már eleinte is elkezdtük. Ezt a széket én már sikeresen szétzúztam. Na váltsunk P2-re. Váltsunk P2-re. Egy. Na itt a P1. És akkor... Picit vágtunk, és rájöttem, hogy lehet ezt csinálni. Ezt Shift plusz Tab, és hogyha megnyomjátok az, és ha így nyomtok, akkor ezt csinálja. Ha megnyomjátok az 1-es, akkor ezt csinálja, és minden egyes számnál egyre erősebb lesz. És most megnyomom a 9-est. Na látjátok, ez már sokkal erősebb. Na itt a pajzsunk. És ugye, vannak ilyen, ezek a legjobb dolgok ebben a játékban, teljesen egyszerű és vágjál kicsit. Picit vágjál. Megvan?
Na sziasztok! Hát ennyi fért a mai videóban. Igaz, hogy 5 perces, de majd lesz a következő is. Na, sziasztok! Sziasztok! Én ugye Red Skull voltam, ő meg MC Fire.